Na mindegy, 5 másodperc. Future Games Show. Ha, kis naív. Na nézzük. The following program is intended for mature, mature audiences. All trailers will be revealed in their native resolution. Aha, tehát... ez nem ez egy ilyen összefoglaló lesz, oké. Szóval a show után az összes trailer ki fog menni a YouTube csatornáinkra is, full felbontásban. Legalábbis a natív felbontásukban. Igen, hogy ez a Future Games Show még egyébként annyiban másabb, hogy ezek azt hiszem a legtöbbjük, sőt pre-recorded cuccok. Jó, sziasztok! Igen, tegnap is ott volt Laura Bailey, az SGF-en. As one of the cast members from Critical Role. Indeed. And I'm Matt Mercer, the man behind many video game chaos merchants, such as Like a Dragon's Mad Dog Majima and Ganondorf from Tears of the Kingdom. But if it's a Thursday night, I also moonlight as Critical Role's debonair dungeon master, where Laura tries her best to test the very limits of my abilities. I love it. But we're here today Tehát ezek amúgy pre-recorded dolgok. Exclusive video game trailers. Jó. And lots of them. Indeed. And like a whole bunch of world premieres, deep dives, and developer presentations. It's frankly an irresponsible amount of video game news that will be beamed directly into... Amúgy a hajamet, bocsi, ezért most nem hajat, és kurva szar amúgy is a hajam. This is gonna be fun. Just keep in mind, This is gonna be fun. Cool games in today's show, then you can head to the dedicated Future Game Show Steam page. Indeed. And once the show's over, there'll be plenty of follow-up coverage on GamesRadar.com and the Future Game Show YouTube channel. Well, I think that's all of the housekeeping out of the way. So let's kick things off with our very first world premiere. Jó, egyből premierrel kezdünk. Legyen jó, legyen jó, legyen jó. Reggae is van, igen. Pull up nav tag. Just a sec. Got it. Taki. Callisto Protocol 2, nem tudom, viccelek, fogalmam sincs. Just want to do him justice. Stuck his neck out for us. Least we can do is get him out alive. We've got big enough guns to make justice, all right? Oh, Michael. To a man with a hammer, just about everything looks like a nail. Aim for show. Time to say oh yeah with our hammer. Missile range in 1 minute. Ahogy most esetleg nagyon sok ilyen space tematikájú játék van. Beszarás. Ez az Owlcasték játéka, igen. Erről láttam ilyen kis Reddit posztot, hogy ők valamivel készülnek. Az igen. After the large haul down this corridor, they shut down this part of the facility. Long time before our arrival. Fine. Let's deal with those guys first. Nem hiszem egy... Ki tudja? Nem játszottam a Callisto Protokollal. Csak láttam. Itt fejjel lefele volt. Visszamentek az űrbe. Oh shit! Kapu! What the hell happened here? Target is pro... Ajjaj, azért valami nem jó. Wow! De kurva jól néz ki. The Expanse. És pre-alpha gameplay. De faszán néz ki. Expansion. What a way to
start the show. The Expanse Osiris Reborn is an action RPG crafted in Unreal Engine 5, where you Unreal can Engine immerse 5 yourself game. in the universe of the beloved TV series. Make sure it's on your wish lists. Sounds pretty awesome. TV And we're series. treating you to another world premiere right now and Megint swapping world sci-fi premiere. for fantasy in the process. So let's take a look. Beindultak egyből. Amikor valahogy be kell indítani a dolgokat. Viccelek, tudom, hogy nem így kell, csak viccelek. Miért van fej? Mi? What? Mi a fasz? Ó, sznyás. Oblivion 2. Viccelek. And now, what do you swear by today? The only one that matters is my brother. And I will kill the people who took him from me. Mi volt ez a játék? Volt egy hasonló game. Az a baj, hogy annyira nem volt emlékezetes és annyira szarul sikerült, hogy el is felejtettem a játék nevét. Ott is egy ilyen barnábőrű színésznő, főhősnő volt a szereplő, és az is ilyen varázslós volt. Tehát nagyon-nagyon hasonlított erre. Annyira, totál elfelejtettem. És ez amúgy ez nem feltétlenül tűnik Souls-nak, tehát inkább egy ilyen God of War-like game-nek tűnik. De jól néz ki, amúgy ezt tetszik. Na? Echoes of the End coming this, és ez már most jön! Wow! Echoes of the End. We're thrilled to reveal Echoes of the End, a narrative-driven fantasy adventure coming later this year. But the fun doesn't stop there. Here's another world premiere. It's important to note that this is your very first look at the game, but from what I can tell, there's evil residing in these woods. Micsoda? Itt is pre-alpha gameplay. Nem láthatok eddig, szóval nem tudom, mi lehet. A kameramozgás nagyon furi. Most nem tudom, az intended vagy VR. Vagy lehet az, hogy fázik a karakter, mert RT-ben van, esik az eső, de ez nem VR game. Ezt már most mondom, az a mozgással. Már nem. Már javultak annyit a VR gémek. Oh shit, egyre sötétebb van. Jó, bazd meg. Bocsánat. You wake up in the forest with no memory. Nem tudom, hogy én mondtam. With no map and just a flashlight to light your steps. With the feeling you are always watched. The whispers are all around you. Try to remember. Amúgy faszán néz ki. And find your way home. Whispers in the fog. English? Whispers in the fog. Aha, Pascal, ez egy solo developeres játék, és Unreal Engine ez is.
That was your first look at Whispers in the Fog. It's a psychological Igen, thriller bár amúgy. from an extremely talented solo developer. Végül is Sure to give it igen. a wish list if you like what you see. And next up, we've got a trailer for an open-world action RPG based on the beloved anime, The Seven Deadly Sins. A Seven Deadly Sins Origin. Ugye, amit tegnap is be lett mutatva. Amúgy, ahogy tegnap is mondtam, ez egy egész fasz anime egyébként. Az első évadot azt nagyon szerettem, utána már annyira nem követtem. Az első évad alapján nagyon fasza. Egyébként. Ez egy ilyen Genshin-like japán RPG-szerű cucc. De van egy kis most volt egy kis gameplay is ebből, szóval igen, hogy ez itt Meliodas, egyébként a szőkehajú csávoka, alapból is egy ilyen kisebb növésű karakter, amúgy valami több száz éves maga a karakter ilyen tekintetben. Tehát lát több ezer éves is akár. Még kicsit úgy érzem ennél a játéknál, hogy a hasonló útra tért, mint régen a Sword Art Online volt, hogy abból is mindenféle játékot készítettek, és mondjuk jó, ebből ez az első, de The Seven Deadly Sins kíváncsi leszek. Origin is coming soon to PC and PS5, but you can pre-register now at 7origin.netmarble.com. Okay, it's time to learn about what's coming in Season 7 of free-to-play Destructo shooter, The Finals. Let's take a look. Most beszélgethetünk minden másról, srác. Nem. A Finals nekem annyira nem adta. Játszott, én alapból sem vagyok egy nagy... Sorry. Jaj. Szóval alapból sem vagyok egy ilyen fast-paced shooter enjoyer, mint ugye például a Finals, vagy még a Splitgate. Ennyi volt. And not that you need any more reasons, Okay. but it's time to move on and talk about hurdling, a shepherd simulator with a whole lot of soul. Let's find out when you can get your hands on it. Na. Tehát egy... Szóval tehát egy ilyen paraszt szimulátort kapunk most itt. Ez itt az. Jaj, de föl... Meg az aranyos. Kis walkszín, meg irányított a kis csordátot, azt mentek. Pásztor szimulátor, nem paraszt. Hülye fasz. Mert én paraszt szimulátor. Ez aranyosnak néz ki, kicsit ez a... Ja, ilyen egyéb volt. Tehát volt ilyen, azt mondja, Journey nevű játék is, amúgy is volt, de ilyen telefonos játék is, ahol sétáltál egy hegyen föl, meg ilyenek. Amúgy jól néz ki. A hülye vidéki is hülye száz, nem a vidékieket. Fej. Fej. Ja, ez a hurling. Ez is most nyáron már jön, és ma már van hozzá demo. Hurdling launches later this year, but you can try guiding those adorable calicorns right now by downloading the demo, which is out now on Steam. Yay! Next one. Sleep Awake, which is anything but cute. It's a first-person psychedelic thriller that explores the realm between slumber and death. This game is helmed by Corey Davis of Spec Ops, The Line, and Robin Fink of Nine Inch Nails. Oh, let's take a Wow. Na nézzük, mit tudnak itt az emberek. In-game capture. I must not sleep. Ó, és már az a Blumhouse Games-től van, nice. Ugye ők azok, akik ilyen mindenféle horror címet összegyűjtenek egy ilyen gyűjtőhelyként, úgymond, tehát segítenek kiadni az ilyen horror játékokat lényegében. Nagyon faszán néz ki. Elég parán is, de... This is all perfectly natural. Resisting the inevitable comes at a cost. Give me your idea.
És ez jövőre jön. Nice. Sleep Awake is coming soon, so drop it on your wish lists. We've got Ezt a nem nézik, developer Pisték. presentation for ELÉRHETTOM, The Stolen Dream up next. It's a cinematic isometric stealth game set in the year 1900. Ezt mondtam, ez a Isn't that the year you were born? I am a few months younger than you, Laura. ELÉRHETTOM, I don't think so. ha jól hallottam. Igen, ez az ELÉRHETTOM. He's all I've got. Before he does. ELÉRHETTOM is a game set in kind of a fantasy version of the early 1900s, and it has a Scandinavian theme style to it. I would describe it as a stealth puzzle game with a very strong emphasis on story, where you play up to 3 playable characters that you switch between, and they have their own special abilities that you need to use together to kind of solve situations and puzzles in a kind of interlaced way where everyone's involved. It's in this setting of a Scandinavian nature, which not only resonates with me, but with the rest of the world because it's so unique. It's always nice to see something new that people can relate to. So I've worked a lot with like lighting and 3D rendering, cinematic. Igen, nem tetszik az a világ, amit felépítettek. Kicsit ilyen Dishonored feeling is van amúgy. I thought it was so beautiful. Then he said, okay, so Theo, what I want from you is I want you to make this look even better. We play tested the game a lot, and what people usually De jól say néz ki. is Ezt nagyon várom. that it feels like I'm playing a movie, but in a great way. River and Games was based on the idea that if you have the right mix of people, then furuljázott a bácsi. perhaps a really small team Na, will XD! make something that's Bocsánat. actually pretty cool. Csak ebben mindig vicces, mikor kimondjuk, hogy furulja, akkor arra gondolunk, hogy Like, why is this quality so high? A little now and then I sit down in the couch and I just enjoy a fresh build. The story just gets to perform. You're just drawn right in. It's a magical feeling. I'm really excited for players to just discover this world. ELÉRHETTOM is coming to ELÉRHETTOM, Xbox, bocsánat. PlayStation, Steam, and Epic Game Store, and we have an exclusive trailer that we're about to show you that will reveal the release date. I hope you enjoy. Na lássuk! Mutassátok a testemnek, hogy mikor jelenik meg ez a csoda. Hát milyen szép, baszt ki. Ezt nagyon várom. De jól néznek ki a modellek is amúgy. Ez a cutscene-ek, tudom, meg pre-rendered. De maga a világ is szép, szóval amúgy nem üt el annyira az animáció, vagy a pre-render, mint ez. Maga a játék. Nem üt el annyira a játéktól. És itt lényegében gameplay jelenetekkel is tele van tűzdelve a trailer, szóval látjuk, hogy mi lesz a vége. Vagy mire számíthatunk ugye teljes mértékben. Na, release date. Július 15? Wow, nice. Thank you so much to our friends at River End Games for that window into the world of ELÉRHETTOM. Nice. It's coming to PC, Xbox, and PS5 on July 15th. So go wishlist it on Steam or the Epic Games Store. All right, now we've got a new trailer for a cel-shaded shooter with gameplay inspired by the Stalker series. Here's the latest trailer for The Explorator. Erre most kaptam e-mailt egyébként, hogy ez megjelent Early Access-ben. Az Explorator. Explorator. Azt hiszem, úgy kell írni. Magamnak írtam egyébként, hogy mik a jó játékok, amik úgy tetszenek is. Úgy ténylegesen, amit úgy érdemes lesz róla beszélni. Az eddig álltatok, srácok, nektek mi tetszett? Vagy annyira nem féljetek, csak nézzétek, és így, ami megragad, megragad. Ami teljesen rendben van amúgy. Baj a sok ruha, nem csak viccelek.
Neither. Amúgy teljesen jogos. Ó. De olyan picinek érződik a karakterünk, amúgy nem tudom, ez direkt van-e így. Wow. Aha. Ez a... izéka? Ez az a Rixholm. Igen, ezt tetszett, The Explorator. Aha, és most már elérhető, yes. The Explorator is launching into early access today, so go check it out on Steam. Már megjelent? Haha. Constance is up next. A Metroidvania where you wield the Erről is volt szó. Legutóbb, tegnap. Ja, amúgy tök mondjuk a Metroidvania. Közben azon váltott egy profilképet. Kikapog. Hey! You're finally awake. Are you okay? Most előbb láttam is valami contentet. Azt hiszem mostanság. Vagy ilyen a developertől. Talán. Vagy valami ilyesmit láttam. Abba a fiúkban. Meg most az nagyon megvan, hogy a karakter így fölfele néz a párbeszédeknél, amikor az alacsonyabb karakter van, akkor valamivel megmagasította, hogy így ténylegesen ránézzen. Na, az, mert ugye most alapból is valami olyasmit láttam, hogy lefele, tehát lent volt egy magasságban a karakterrel, és akkor is fölfele nézett a karakter, szóval valami ilyesmit láttam. Constance is coming to PC on November 24th, but there's a demo available on Steam if you want to go give it a go after the show. Those of you who have tuned in before will know that during the Every Future Game Show, we create a trio of deep dives into some of the most exciting upcoming games. Our ones to watch, you could say. Yes, igen, ez is van egyébként. Yes! Fans have been waiting since 2006 for a sequel to Iron Lore's cult classic action RPG. 2006. It's right around the corner. So let's dig into details with the help of Grimlore Games. Most likely to make you a hero of me. Tell us the whole story. Tell us about hope. Titan Quest 2 is kind of your Diablo-esque action RPG, but it's set in ancient Greek mythology. You really can immerse yourself in what you associate Greece with. You'll be fighting these mythological monsters, some of which we came up with ourselves, some of which are from Titan Quest 1. Greek mythology also has Tehát, görög mitológiára épül ez a játék. in the last 2 decades. Some other games have had great success with this, and we thought that we have this great IP on our hands. Kicsit probléma megoldás, hogy a tévére tették ki. Nem baj. Yes. Annyira régi UI-ra emlékeztet már ez az egész. Oh, yes. A master called Aristano. She's from Sparta and used to be a priestess of Nemesis, as you'll find out later. You will build up your own worth over time as you prove yourself in front of the gods. Gameplay-wise, Titan Quest 2 is very much a classic ARPG, but we've got our own twists in there with like the mastery system, for example, where you merge 2 masteries into one instead of just being given classes. So you have to find these little entanglements that you can have between the 2 masteries, these synergies, and make the best use of them possible. Yes. Tehát az alapjátékelemek megvannak ki ebből az ARPG stílusból, de vannak masterik, és azokat lehet egyben merge-ölni lényegében. Of course you're gonna have that. You can take your character in many directions, and choice is at the core of our game. Your abilities will be modifiable, so each of them has like these several modifier choices that you can equip into your skill. This is our little innovation in this space. Annyira hozzá régi játék feelingjét. Már most.
don't believe in that form of monetization in general. We will be doing traditional DLCs, however. So after the 1.0 launch, we'll be putting out larger DLC packs, which will include additional chapters, so more content in general, bosses, creatures, areas, and masteries, of course. So Titan Quest 2 will be coming to Steam Early Access very soon. You can wishlist it now already. And we're looking for a summer timeline for this, and then later the other platforms. Szóval... Mikor? Nem mondják meg annyit, hogy a nyári időszakban is lesz valami cucc. Szóval... Titan Quest 2 is coming soon, and you can wishlist it on Steam or the Epic Games Store. Wait, legendary actor Yui Lowenthal? The Spider-Man to my MJ! Oh, mi a fasz? Hirtelen nem esett, hogy ki ő. Mi a fasz keres itt? Then I heard you guys making noise about video games out here, and I thought I'd join in. Okay, well, I mean, since you're already here, why don't you take the next trailer? Igen, ez pretty cool, ez lehet, hogy pont nem volt ötlet, de amúgy az igen. No, it's great. Work your magic. A Future Games sok amúgy azok. All right. Well, get ready, folks, because it's time for another world premiere. This one's a follow-up to a beloved puzzle adventure that launched back in 2020. 2020-as puzzle game, és ez a folytatása. I have seen things that should be forgotten. I've tried to escape my past. Benten mar... Enough of death and madness. But the world is changing. Some now search for answers. In the Ez melyik puzzle game-nek a folytatása? Nem ismerős a stílusra. Most egy megtalálom a címét, akkor biztos, hogy így... Facepalm. And dizzying marvels. For there lies upon this world of man a mocking and incredible Call of the Elder Gods. out of time. Oh shit, okay. Call of the Elder Gods, starring yours truly, is a Lovecraftian narrative puzzle adventure. Oké, egyébként ő volt a hang, akkor ha jól hallottam? Az nem emlékszem a nevére. Ez a baj velem, nem emlékszem. I mean, I was, but then, you know, it's called marketing, Matt. Yeah, Matt. Classic marketing. Hogy ő is hátba baszta. Hogy hívják? Hell yeah, thanks for coming, man. Bye. See you, bye. Okay, so... Amúgy ő játszotta például a Pókembert a Marvel Spider-Man-ben. We'll throw it out to some back-to-back trailers. I'll stay here. Yuri! Igen. Igen. Yuri Leventhal nevét kerestem, köszönöm azon. Ja, ez a, igen, volt is egy ilyen is játék is volt, ilyen Capture the Flag Only játék, ami egy hero shooter, mert ez kell. Nem fulladtak be. Ha? So you weren't just wandering the lot then? I mean, I was, but then, you know, it's called marketing, Matt. Yeah, Matt. Classic marketing. Most mi történt? Anyway. All right, catch you later. Bye. I gotta wander. Hell yeah, thanks for coming, man. Bye. See you, bye. Igen, mások is írják. So while I go make sure there's no other voice actors hiding on set, we'll throw it out to some back-to-back trailers. I'll stay here. We're in time loop. What the? How hard could it be? Szóval megint elmondom, hogy és ez nem tudom mi volt. Szóval ez egy ilyen hero shooter, Capture the Flag, minden elemmel egyberakott játék, mert erre szükség volt. A hero shooter, az új hero shooterek amúgy is nagyon jót mennek. Még ez nem a... de, vagy nem? Ja, Capture the Flag-on crack. Szóval... Welcome to Veil of the Witch, a turn-based tactical RPG with a roguelite twist. You play as Ash,
a shipwrecked castaway with no memories and a big-ass sword. Let's see if I remember how to use it. 5 years after a bloody civil war. Én is hiszem, hogy mire játszott, hogy Troy, azt hittem, hogy a Ben 10-ben vagy valamiben volt. De nem. And a whole lot of zombies. Suffice to say, this whole island is madhouse. Mossunk mindent össze egybe, mert ez milyen vicces és izgalmas lehet. Mert most népszerű a roguelike játékok világa. Jó, nem baszogatom, biztos, hogy egy jó játék, csak nem az én világom. That means a small party, tight battle maps, and enemies that can drop you in just a few hits. To stand a chance, you'll have to master each ally's unique kit, whether that's frontliner Marco, glass cannon caster Laurent, or backstabbing cutthroat Emile. Emile! All your abilities work on a cooldown, so you'll have to think smart and learn to juggle. You can also level up and unlock new skills right in the middle of battle. Surrounding this rock-solid core is a branching roguelike structure focused on skill in the face of unpredictable challenges. Face off against cool bosses. Burn! Beacon of the dead! Get your shit wrecked. Get your shit wrecked. Nem akarom szétbaszni a szaramat, bocsánat, játék. Viccelek. And if you're real nasty, take on trials mode for bigger challenges and better rewards. Fight, die, rise again, stronger, then come back and conquer. Laci, nem kellene, hogy come. Veil of the Witch. Tudom, hogy vicces a szó. Ez a szó. Csak te szoktad ezt leírni általában. Oké. Ez egy játék. Cryfline. Barna! Ne csináld! Popukom. Nem gondolok a gecire, de azért még oda. Mert mindig odaírod. Akárhányszor ki van nevelve, hogy come. Mindig odaírod. A fülembe robbantotta a geci gránátot. És őre és a gangstasz szólt ki rá átkód. Splatoon csak lufikat kell szétcseszni. Meg Fall Guys egyben. Igen. Június másod... Mert ez elérhető, I see. Jó, lehet, hogy valami nem változik. Work in progress gameplay footage captured in game. Már láttam a VR videót erről, hogy ott eljátszanak, és... Hogy kell itt vízet oltani? Rani, basz meg! Basi, te hülye vagy! Peti, te csinálj valamit! Viccelek csak. Bocsánat. Ahogy egy ilyen kóp tűzoltójáték az izginek tűnik. What? Hát nem tudják, hogy mi ez a tűzoltójáték, tűzoltós játék. Meg van hűlve ez a stream most. És nem nálam van a hiba amúgy, szóval. Puff! Hipflask Games. VR Pisti izé. Na mindegy, ne engedjük el. Bífelé őket, két utcányira tőlük, a végén még János megcsapja. Nem, amúgy viccelek csak. The book is titled Hellgates Anew, your first ritual sacrifice. Egy Fantasy Stanley Parable puzzle kalandjátéknek tűnik. Mi a faszom történik? Faszom! A pre-recorded, meg a tök tudja mi, bazd meg. De mi a Tehát láthatjátok, hogy
És ez amúgy elméletileg élőben megy, de amúgy nem. As an agent at the Bureau of Fantastical and Arcane Affairs, Aj. you ensure everything is as it should be for the hero's arrival. Inside this cave, you'll find a necromancer who, according to our reports, is a complete and utter embarrassment to the story. The book is titled Hellgates Anew, Your First Ritual Sacrifice. As it turns out, putting the soul of a demon inside of a skeleton is a touch more... Remélem most tovább fogunk tudni haladni. Mennyien nézik az FGS streamet? Jelenleg 30 000-en. Fölfele kerekítek. Itt legalábbis YouTube-on. A dragon attack? Igen. That is not in budget. But what is a story without a good hero at its helm? With one unsanctimonious swing, you lop his head off. Igaz a fura, hogy ez... Tehát volt egy másik stream, ami több nyelven elérhető volt, és az premierként ment ki, ez meg élőben, és szerintem ugyanaz a kettő megy. The Bureau of Fantastical and Arcane Affairs. Jó, amúgy ez... That's one for the critters. The Bureau of Fantastical and Arcane Affairs is coming later this year. And now for something completely different. This one's for the fans of shooters, anime, and Y2K aesthetics. That's me. Oh, nah. World premiere. What the fuck? Team Waifu? Oh shit. Valorant 2? Viccelek megint. Micsi, micsi! Yes. Ez a Jay is lett fél a TD Milk karakter? Mert van a Gamer Subs, mint ilyen energiaital. Jézusom, az egy Jiggle Physics már most. Tehát van a Gamer Subs, és cicás bazd meg a... az. But what is a story without a good hero at its helm? With one unsanctimonious swing, you lop his head off. It hardly felt good, but incompetent evil is still evil. Kiesek a kamerából is. We are happy to welcome you, our newest agent, the Corps. Eddig még sose találkoztam ilyennel az FGS alatt. Fantastical and Arcane Affairs today. Oh, that's one for the critters. The Bureau of Fantastical and Arcane Affairs is coming later this year. And now for something completely different. This one's for the fans of shooters, anime, and Y2K aesthetics. That's me. Aki animére / hentai-ra verjé, az annyit is ér. Lézer János, Krisztus előtt, vagy korunk előtt 200 colorized. Úgyhogy a marketing nénékkel adják el a középkorért. Hát igen. De most mit? Waifu Tactical Force is a 3v3 anime shooter coming soon to PC, but you can jump into the open playtest on Steam after the show. Now we've got a trailer for an action platformer inspired by the ancient art of paper folding. Let's take a look at Hirogami. Ezt is láttok tegnap, azt hiszem legalábbis tegnap. A Hirogamit. Korunk előtt. Krisztus előtt, bocsánat akkor. Vasszatok le! Viccelek! Vicc. Ez engem annyira nem fogott meg őszintén. Jól néz ki, de nem fogott meg. Te buta fasz! Hát egyet se tudod! Egyet se tudsz! Meg az most is se tudsz! Ez nem hiszem, hogy az vágás van elbaszva. Vagy lehet, hogy render hiba. Csak valamiért nem nézték meg. Vagy a Premiere per Live funkció baszokodik, vagy maga a videó, amit lejátszanak a streamhez, ott baszik valami.
Nem is értem amúgy. Nem mindegy. Reprezentatív értéke van ezért ennek. Lehet, hogy az a hibájukon kívül tudom, mert nem tudom, az FGS hibája ez, ami itten történik. Ezért nem kell törtve ezt a videót vágni neki sem. Igen. És tényleg. Használjanak inkább Canva vágásos cuccot, vagy Windows Movie Mix. Viccelek megint! Okay, time for an update on Eve Frontier. This is CCP Games' Spacebound Survival MMO. Igen, az Eve-nek is lett egy ilyen, ez a Frontier, ez az Eve Online-nak egy ilyen extra ága, vagy egy új IP-ja, vagy egy új címe. And often the best way to make a game is to start and modify an existing game. We have now created an MMO server-side modding platform, and we offer an invitation to you to come and build with us. You can build tools, you can build worlds, you can do so many things. Addig meg amikor barát nézegetik a hülyerek, hogy szopkodják bicikliét. Csak nem tudják, hogy egy... In the amazing survival space horror sandbox we have created. Tehát Eve Online 2. When we made Eve Online, we very much wanted to make a sandbox experience where most of the things and the az Eve Online se tetszett nekem, személy szerint. But we did build quite a bit of it ourselves. Nem az én világom. Seeing what emerged from Eve, especially when it comes to the third-party development ecosystem, we could actually give a lot more agency to players to literally build the world. So as we go through this process of stripping down to a survival game, we are on the other hand building up an amazing modding platform. Basically what Eve Frontier enables third-party developers is to mod the actual server, creating additional software that both read and writes the world state. And that, I think, will enable something truly astounding that has never been seen before. But this is very much inspired by the third-party ecosystem that is developed around EVE Online. We are basically supercharging that with the smart assemblies and the modding platform we're built into Frontier. And what we have seen so far in our various hackathons and events, and what we've just seen in the sort of builder community overall, absolutely delivers on that vision in spades. Founder access for Eve Frontier is available now, and you can head to evefrontier.com to jump in and find out more. What's up next, Laura? We have a brand new trailer for Formula Legends, an arcade racing game that covers the history of motorsport. Lac, nézd erősem. Ez pre-alpha. Tehát az in-game már. Úgy mondom, hogy nagyon szomorú. Vagy nem vagyok az amúgy. Úgy, itt a motorhangok között egy N betűs szót is behallottam, hogy így el tudom képzelni, hogy és kimondják azt a szót, és így igen. Mindegy. Ez egyik motorhangot kicserélni arra a szóra, ami Instagramon megy. Ott Magyarország benne van, let's go. Akkor már instant buy. Ó, és nem licenszált autók, vagy csapatokkal lehet játszani? Látsz, te ezt ki fogod amúgy próbálni? Mert tudom, hogy te nagy Forma 1 enjoyer vagy. Mondom, többiek mennyire, tehát mondjuk Rozon vagy Barna, ti mennyire nyomjátok a Forma 1-et. Meg Barnára nehezen tudom elképzelni, hogy igen, egyébként. És ez nem nagyon negatív értelemben mondom, csak amúgy. Nem hallottalak sose Forma 1-ről beszélni. Ó, és már amúgy van hozzá demo. Ki lehet próbálni. And also wishlisted on Steam or the Epic Game Store. But for now, let's keep it rolling with our Ones to Play section, which is a future game show staple. It's a montage of exciting games that you can play on Steam right after the show. So, if you like what you're looking at, don't hesitate to download a demo and dig in.
First up is Catastrophe. This is an action roguelike where you play as a kitty abducted by aliens and repel enemies with your trusty sidekick, the Star Cursor. Players can mod Polo's abilities to settle on a unique playstyle and pick their route through a series of interstellar environments. Next up, we've got Phase Zero, a survival horror throwback with fixed cameras and immersive pre-rendered environments. Hát ez a régi Resident Evil per Silent Hill játékokra emlékeztető stílusú játék. Or what about Bloodgrounds? It's a gladiatorial roguelike with a city builder twist. Még egy roguelike. Recruit, train and command a crew of warriors in strategic turn-based. Ebben nekem túlzottan egyforma. Aha. Én alapból sem vagyok nagy ilyen sport kedvelő ember, olyan értem, nézés szempontból. Még mostanság elég sok ilyen odabalos videót nézek, mert amúgy valamit leköt. Nem tudom miért. De a Forma 1 annyira nem, engem nem mozgat. De hát már látom, hogy bekapcsolt a gépet, hogy akkor megy is azonnal letölti. Engem semmilyen sportjaik nézése nem köt le. Nice, oké. Aha, 1700-as évek. A haj is a work in progress. Aha. Ez hogy értettem, ilyen hajózkodásos, csatározzásos szimulátor, szimulátor? Capstan, Unreal Engine. Wow. Már nem csak a darts. A darts az benne, színi szeretem. Néha, amikor tévé elé kerülök, mit tudom én, szök évente egyszer, akkor általában belenézek, hogyha az megy. Nagyon véresek. Milyen goofy a cipőjük. 1, 2, buckle my shoes. 3, 4, buckle some more. 5, 6. Da, da, da. Buckle my shoe a cipő. Ami faszán néz ki, mi a fasz? Már, bocsánat. A csúnya beszél, de a kurva életben. Végső állomás. Mint a film. És ez egy kibaszott lassú, felületes stratégiai játék lesz, ahol éppen tudsz párat lőni, meg tudom én. 5, 6, Nike kicks, akkor ott volt, igen. Mi a címed, játék? Mutassad meg vele. Oh shit. Valami, oh. Ez volt az ahoj, ennyi. Kickstarter now. Ja. Kalózos játék, meg hajózós játék. Nem kalóz, csak... Check out the funding drive for Ahoy at ahoy.gg/Kickstarter. And you can also wishlist the game on Steam or the Epic Games Store. The spotlight montage is up next, so say goodbye to our corporeal bodies and hello to our disembodied voices. What Matt means to say with that gothic vocabulary is that we'll be back on stage once we've talked you through some super cool games. That's what I meant. Flickshot Rogues is a turn-based strategy roguelike where you train shots for devastating damage. 007-t, mutassatok akár Fable-t is, meg Painkiller-t is, ezek is kellenek a testemnek. Now let's take a look at Under Par Golf Architect, an all-in-one simulator where you mold terrain to create world-class courses and then try them out firsthand, as well as placing the green and obstacles between. Tehát egy ilyen golfpark építő játék. It's coming soon to PC and consoles, but you can wishlist it now on Steam or the Epic Games Store. Ascend to Zero is up next.
It's a hack and slash roguelike where you play as the last surviving human of a devastated world. Nice. To help with that unfortunate predicament, you can freeze time to anticipate attacks and topple voxel monsters. Ascend to Zero is coming soon to PC, but in the out the funding drive for Ahoy at de megint! Faszom You can már! also wishlist the game on Steam or the Epic list the game on Steam or the Epic Game Store. The Spotlight montage is up next, so say goodbye to our corporeal bodies and hello to our disembodied voices. What Matt means to say with that Ez fölbasz amúgy. is that we'll be back on stage once we've talked you through some super cool games. That's what I meant. Flickshot Rogues is a turn-based strategy roguelike where you trade tactical trick shots for devastating damage. Across a constantly shifting cartoon peninsula, players will trigger explosive combos and commit to game-changing upgrades. It's coming to PC later this year, and you can try it for yourself ahead of time by checking out the free demo on Steam. Now let's take a look at Under Par Golf Architect, an all-in-one simulator where you mold terrain to create world-class courses and then try them out firsthand. As well as placing the green and obstacles between, you'll manage staff, budgets, and customers on your way to crafting a golfer's paradise. It's coming soon to PC and consoles, but you can wishlist it now on Steam or the Epic Game Store. Ascend to Zero is up next. It's a hack and slash roguelike where you play as the last surviving human of a devastated world. To help with that unfortunate predicament, you can freeze time to anticipate attacks and topple voxel monsters. Ascend to Zero is coming soon to PC, but in the meantime, you can check out the free demo on Steam and drop it onto your wish lists. No? Or how about Animal Kind? This is a cozy cooperative town building game where you play as a crew of adorable critters in mech suits. Players will use their industrial-grade opposable thumbs to scavenge the landscape for materials and establish a community of cute creatures. Amúgy ez aranyos. Kind is coming soon to PC. Hogy ráve? If you head to Hogy the rátszik homepage, kapaszkodott? you can sign up for the alpha playtest, which is arriving De July... in júliusban is az egy Next up playtest. is Don't Wake the Beast, but the developers have sent over an intricate overview, so I'll sit this one out. Hi, my name is Timek. I'm the game designer and producer behind Don't Wake the Beast. Don't Wake the Beast is a stealth roguelike in which your goal is to steal as many treasures as possible and run away from the beast. The tricky part is that each treasure has its weight, and the more you pick up, the more noise you generate. But when you fail, there's always another run. My game will feature 4 biomes, Most ez egy all with unique mechanics and beasts. Ez is egy one game, vagy one dev game. 2026. Nice. We're rounding things out. Jó éjszakát, Rezon. Köszi szépen, hogy beugrottál. Cult of the Lamb, csak nem lambekkel meg ilyenek. Roguelite tasks you with performing blood rites and recruiting followers to please the old ones. It's coming soon to PC and you can wishlist it on Steam. That was our Spotlight montage. We hope you enjoyed the Summer Showcase selection. Laura? Oh, it's time for an update on Scum, the survival shooter with poop mechanics. What? Not as in like they're bad, no. Just like you have to manage your bowel movements to survive. Oh, I might actually learn something. I love video games. Peggy 18. Nem tudom, az a baj, főleg ezekkel a hibákkal, szerintem egyébként egy ilyen... Ez is ilyen 2 óra lehet. Szóval szerintem még kb. 1 óra lehet hátra. Nem tudom. Akkor jól emlékeztem, hogy volt a scam. Ott volt, hogy I'd rather by winner killed by indestructible robots. Ja, volt valamit a scammal régen, igen. Nobody wants to micromanage their poop. Mi a fasz? It's really a game for monsters. Rádomlott. Ez volt egy 2000x órával, és hogy egy trash játék neved meg. June 17. If those inspired reviews have grabbed your attention, then we're here to help.
Yep, you can head to the link on screen right now for a chance to win one of 100 keys for Scum 1.0. And if you're not one of the lucky winners, then you'll just have to jump in with the rest of us when it launches on June 17th. Now, our next game is a squad-based survival shooter where you dodge deadly dinosaurs. Here's the latest trailer for Deathground. Ooh, Deathground. Deadly dinos are on the loose in Deathground. Egy fél pillanat, srácok. Ez pedig a játék, ami ennyire nem biztos, hogy izgi lesz. Egy fél perc, itt visszaváltok. Csak véletlenül nem akarom, hogy meglássatok olyat, amit ilyen privát cucc lenne. Egy dolgot akarok amúgy gyors lecsekkolni magamnak. Volt egy játék, amúgy pont a nyereményjáték, az FGS. Discordon, ahol lehetett volna valamilyen játékhoz kulcsot nyerni, amik itt van bemutatva, de nem nyertem. Exactly. Of course, there'll be other dinosaurs for you to deal with. The number one culprit for causing chaos is the Compsognathus, aka the Compy. What might look like a decent hiding space for you as players might actually be a Meg egy kicsit én is, majd ha majd még jó, rendítsek. Laci, köszi szépen, beugrottál. You may spot the Allosaurus, Brachiosaurus, and Triceratops roaming around in the background. And the next thing you know, you're being chased by a Tyrannosaurus Rex. There are multiple maps. Itt vagy még, mert menő vagy, így van, bal. Köszönöm. You're the real one. Geothermal, where you'll need to repair everything so you can restart the power plant. Agricultural, which has become a little bit overgrown and it is in need of some weeding. Tehát jól értem, akkor ez egy ilyen repo per fazmofóbia per ilyesmi játék, csak dinókkal. Each mission is replayable and is an important piece of the puzzle. Each detail or collectible that you come across will help you unlock the lore and discover. Volt az a másik játék is, ahol sorry, fél pillanat. Tudom, nálam van a Discord hang, sorry. Soha nem lesz. Deathground is launching into Steam Early Access later this year. Keep an eye out for roar news on that front. Refusing to acknowledge that pun, so let's move on with our second Ones to Watch deep dive. Ones to Watch, nézzük. Here's Rogue Factor to tell us more about the studio's new weird action-adventure game, Hell is Us. Hell is Usról lesz szó, nice. Legalább ezt is ugye felírtam, mint lehetőség. Hi everyone, my name is Jonathan Jacques Bellated, and I am the Executive Creative Director and Executive Art Director on Hell is Us here at Rogue Factor. So the game that we've been developing for pretty much almost 5 years now is a game called Hell is Us. So the game is definitely like a action. A demót kipróbáltam, csak nekem annyira nem adta. Így pont ezen a részen sétáltam, amikor azt mondta, hogy nekem annyira nem adjam. Biztos nem adtam neki elég időt, és ez a gond. Basically to find answers. This thing that games do now, contemporary games, where the adventuring is just, if you think about it, the exploration and the discovery, they're only there by theme. You had just been following marker after marker and until the last marker is over your actual thing you needed to find. Almost all the variables connected to the exploration and connected to your discovery are given to you in a silver platter. So we look at it kind of like the inverse in our game because we got rid of all these things. I remember chatting with John about the old Zelda games, how it was straightforward and like you had just enough to know where to go, but not too much. It's basically how life works if you think about it. Igen, erre is azt mondjuk, hogy ez is egy ilyen, hogy nem fognak mindent egy tálcán oda nyújtani neked, hogy tessék erre, menjed, ezt csináld így, bla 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 bla. Megkapod az alapinfókat, jöjj rá, hogy merre kell menni. Amúgy pont ezzel még játszottam ez a részével, igen. You talk to NPCs and they're literally going to tell you a clue, right? So Rebecca and Jova, when she kind of hints you where the Owen convoy, the direction that it took, she says, I don't know where they went exactly, but I know they took the road that goes behind the weird monuments, and she says you can see them from here. De egy cég se keltett fel az érdeklődésemet. Tegnap inkább 3-at is hiszem. Na, miket amúgy? Nem is annyira. Párat bekötelez, tudom, de nem emlékszem, mik voltak. Maybe the convoy did come here. I think that's kind of very unique, and it works really well. Like any game, especially a game of almost 40 hours, sometimes it works better than others. You know, no game is absolutely perfect, but
It's very much, it's the joy of exploration, the joy of discovery, yeah. The Abbey is closed. Official AAF business. Of course, we AAF can't business. talk about Hell is Us without talking about the monsters and the enemies, the limbic entities, or Tehát ja, ez is egy ilyen Surge-like. A Surge, ez ugye, az is egy ilyen elég régi Souls-like game. Amelyet szerettem, az jónak tűnt. Az elég sokat játszottam, nem volt annyira brutál nehéz. Vagy inkább egy ilyen Bloodborne. És hogyha nem egy ilyen tényleges Dark Souls mondjuk, vagy egy Demon Souls game, hanem azoknak kicsit könnyebbnek tűnik ez, a hál' is az. A Killerint és a Wu-Tang. Aha, azt hallottam a közönet, amit küldtem, shit. Meg emlékszem, hogy volt valami, de akkor nem. Nice, nem baj az. De még legalább. Legalább. Shame. Yeah, I know. I'm sorry. We it now because Hell is Us is coming to PC and consoles on September 4th. All right. Szeptember 4-én jön. World premiere, don't you? Na, World Premiere. Set in a drop-dead gorgeous cartoon world. And it stars some very familiar faces. Wait, is it us? Maybe. Let's throw to someone else while I take this totally real phone call. Hello? Hi. Hey Laura, hey Matt. I'm super excited to be back on the Future Game Show where I belong, and you are doing a fantastic job. Like I said to the producers when I was hosting, if you strike me down... Ott Baldur's Gate 3 volt írva. So yeah, New Tales reached out, and I am officially in their game. Actually, seeing you just reminded me, they're looking for a killer writer who can also perform. Let me call Jasmine. Look, it's fine. You're doing great for time. Hey, Jazz. Hi, Sam. I've got a really want to join me in a game. If we're both in, I'm pretty sure Matt and Laura will be on board too. Yeah, sure. I'll be in a game with you. But only if you're coming to the D&D group next week, because our party could really use the barbarian. All right. I guess we're all doing this. That was easy. So let's check out exactly what we're getting ourselves into. Ha! Az ilyen faszom volt. Bocsánat. Oh. Ez is pre-alpha. Tehát az in-game. Amúgy! Azon az adja, teljes mértékben. Hogy mivé változott tehát? Haló? Hadd nem mondja ki, hogy milyen fire. Fading Echo. Coming soon. Zene, játék. That's right, we're joining Samantha Bayard, yes, Karlak herself, and the awesome Jasmine Bular in Fading Echo, coming to PCs and consoles next year. And you can wishlist it today on Steam or the Epic Game Store. Go, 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 go! We got another block of back-to-back trailers up next. Let's dig in. Az eleje olyan jól indult. Megint ilyen back... Wait a minute. This looks awesome. JRPG inspired epic. Tehát ez is egy ilyen story game. Na várjál. Yay, another JRPG, igen. Amúgy jól néz ki. Azt alá kell lenni, hogy kurva jól néz ki. We recruit from the finest soldiers in the church, and still, 1 out of every 3 bishops doesn't make it past the first year. Does it get easier after that?
We gave you those robes for a reason. Damn, I love the church. Nem tudtam kiolvasni, az meg a logóból, hogy mi a játék neve. From the... Oh. More ways to play. Story mode. Arcade. Arcade. Arcade a srác neve. Truxton Extreme. Ez nincs meg, az a game. Steam Next Fest-en lesz, júni 9-16-ig lesz elérhető a játék. Ki lehet próbálni. Kinda like this one. At least the art style is fire. A Hi-Fi-re óta egyébként egész népszerű ez a ténylegesen a cartoon-i rajzolt világ, és 3D-be átváltottunk, hát persze. Tehát, hogy rendes 3D, nem ez a fajta 3D, amikor ezt a stílus fogják meg. Ráadásul izometric. Pedig azt hittem legalább egy third person lesz. De ez is third person, úgy, hogy a hátsó kamerás third person, nem egy ilyen matematikus izometric. Hát egyébként nekem az legutolsó játék, amit felírtam, az a Call of the Elder Gods volt. És ez elég régen volt már. Ugye a Titan Quest 2 például. Most azt mondom, hogy úgy izginek is tűnik nekem is. Hogy számomra. Gondoltam, hogy a csaj fog megjelenni és segíteni. Hogy el lehessen valamivel pluszban adni. Linked. Banner of the Spark. Ha hiszem az új óra, kurva jó amúgy. Kibaszatul tetszik. Még szoktak egy picit egyébként, hogy úgy nehezebb egyébként, mint a sima okos óra, ugye a Fit 3. Ugye, mondjuk valószínűleg most le van merülve. Még éppen nem amúgy. 71%-on van, mi mondom, szóval mint ugye ez, a kicsi, 1000-szer nehezebb a Casio. Joe and Mac Retro Collection. De Mofi, ez nem rossz. Legalább lesz ezeknek a játékoknak is egy ilyen, ezeknek a retro gémeknek egy könnyen elérhető változata, nem kell DOS-t telepírgeted meg faszkodni. Hoppá! Hoppá! Megrázta a seggét a majom, mi a fasz? Oh, de ez is a Kickstarter projekt még. We're back, and you can wishlist all of those games by heading to the Future Game Show Steam page? The Future Game Show's Steam page. With that out of the way, it's time for a spine-tingling closer look at the next game from the minds behind Until Dawn. Directive 8020 is about a deep space mission to save humanity and the shape-shifting aliens. Az Until Dawn, aztán láttam, hogy ilyen, valamit hallottam erről a game-re, nem sokat. De az Until Dawn készít, a Supermassive-ék csináltak, igen. Ez izginek tűnik akkor. Amúgy. Ó, bazd meg. Hogy nézed? Ó. Hű, bazd meg. Don't you ever point that thing at me again. Hűha.
We need urgent assistance. Ja, október 2-án jön. If that went differently. Hey, I'm Will Doyle, creative director on Directive 8020, and I'm here Hello, to share with Will. you a new feature that we've added for the first time in a Dark Pictures game. Turning Points is a new narrative system which allows you to go back and change the outcome of your choices. As with all our games, Directive 8020 has a branching story with multiple endings. You'll be able to track the choices and paths. Tehát lényegében lesz egy olyan funkció, vagy lehetőség, hogyha valamit esetleg úgy az, hogy elbasztál, akkor meg tudod, még lesz rá lehetőség, hogy megváltoztasd a dolgokat. Ja, de vissza lehet menni, meg vissza is lehet menni az időben. Mert így rewindolni lehet a dolgokat. It's rewind time, everybody! Yeah! Turning points will be available both digitally and physically for all copies of the game. Ez 9 millió forint, ezt csak mondom, ez a Digital Deluxe Edition. Viccelek. Directive 8020 introduces the ability to rewind and change. Yeah, that's hot. It's rewind time, everybody! És megszólal a PewDiePie, és megy a meme. Go fix that. Cucc. Our next game is just as scary, but for entirely different reasons. Cairn is a death-defying climbing simulator with a meticulous control scheme. Here's the game bakers to tell you more. Cairn is what we call a survival climber. Your goal is to climb a mountain and reach a summit no one has ever conquered. You can climb almost anywhere, Ez is volt ugye and the tegnap. climbing mechanics are highly realistic. You'll need to carefully manage your balance and stamina. Make a mistake and you'll fall and get hurt. For the first time, we are also showing what it's like to climb at high altitudes. When you get up there, you'll face ice walls that require you to use ice axes and spikes. Volt az alsó korrekt nagyon furán mozgott, láttátok? És itt nem, ez valami robot, vár már. Azért, hogy másik játékos. Cairn's realistic climbing system also supports mixed climbing. That means you can have one hand on the rock and the other using an ice tool. It's up to you to read the rock face and choose the most strategic route to the top. Cairn is coming up on PlayStation 5 and Steam later this year. Ó, tehát PSX, tehát Xbox-ra nem jön, ez mondjuk érdekes döntés. És már van hozzá a demo. Cairn is coming to PlayStation and PC later this year, and you can also check out a free demo on both platforms after the show. What's next, Matt? We're mixing things up with a double bill of trailers. Here are two great games from our friends at Quali. Flash Ribbon. Aha, ez is ilyen Resident Evil-like. Tucos lesz ilyen. Aha, sőt, ez tökre az a UI egyébként, mint a Resident 4-nél mellett például. Karakter meg Resident Evil 2. Vagy egy inkább. You must survive. Meg ez a fix kamerás tudsz is az, ugye? Azokból az időkből valók. Az igen. Ground Zero. Wishlist nem, és ez, PC exkluzív, tehát csak Steam-mel lesz elérhető. Hoppá. Szemlélet ugyanaz a csapat csinálja. Vagy ugyanez a stúdió, vagy mi. Az hogy lerúgta onnan? Aha. Tudom, ahogy haladsz a világban, meg gyűjtögetsz dolgokat, úgy tudsz egy fát felépíteni. Vagy felneveltetni, vagy hogy mondjam, vagy kineveszteni, megneveszteni.
Eddig egyszer lőttek, és az volt legalábbis az volt a emlékezetes, hogy egyszer lőttek, mert az most volt, meg most ezt használják ezt a buzogányt, de eddig csak rugott a karakter szinte. Az jól lebaszott oda. Hark the goal. Jaj, megint ilyen hülyén volt vágás. Potkany! Na, ezt nem is láttuk, baszki. Nem mindegy, akkor a Hela az egy potkányos game. Erről is volt egyébként, hogy be lesz mutatva. Vagy legalábbis a Discordon erről volt egy kép. How can you distinguish between what is real and Oh shit. Do you trust what you see? What you hear? What happens when everything starts to feel wrong? To seem fake? Like a trick? Ez is találvat Hope, Dreams, Secrets, Love, Fears, Loss, Regret, Ghosts, Lies, oh shit, Death. Ez amúgy tetszik. Luto. Július 22-én jön, nice. Special Physical Edition is less nice, vagy van. Coming to PC, PS5 and Xbox. In the meantime, you can wishlist it on Steam or the Epic Game Store. It's world premiere time again. No. The next reveal arrives with an introduction from a very special someone. Hello everyone. I'm excited to be a part of Future Game Show 2025. There are so many amazing games coming out, and I'm very happy that I have a bit more time to play them these days. As many of you know, I have been a huge fan of the work of N-Dreams. Synapse is my favorite VR game of all time, and I'm honored to present this new groundbreaking title from the team. If you are at Summer Game Fest, I shall see you on the show floor at the N-Dreams booth. So, Summer Game Fest-et mondott? It is my pleasure to introduce you to Reach. Reach. Whoopsie! N-Dreams. De ez most nem tudom eldönteni, hogy VR game-e vagy nem. Elevation. Nem már! Technical streaming issues, we have alternative feeds on Twitch. Micsoda? Streaming issues, we have alternative feeds on Twitch. Hát basz. Ludo is coming to PC, PS or the Epic Game Store. It's world premiere time again, and this next reveal arrives with an introduction from a very special. Ezt meg most kéne átmenni amúgy. Twitch-re. I'm excited to be a part of the show 2025. There are so many amazing games coming out, and I'm very happy that I have a bit more time to play them these days. As many of you know, I have been a huge fan of the Ráadásul, jó, biztos, hogy nem megyek át. Synapse is my favorite VR game of all time, and I'm honored to present this new groundbreaking title from the team. If you are at Annyit meg csak eszmében nézni, mert ez I érdekel. shall see you on the show floor FGS at the Twitch. N-Dreams booth. So, it is my pleasure to introduce you to Szóval, Reach. ezt a trailert megnézzük. Ez egy pre-recorded adás. Hát az a legjobb, hogy maga, ez az adás élőben megy egyébként, és így is. Tehát akkor mi nem rakták is simán itt is, ez is premierben, és annyi. Vagy nem tudom, vagy egyetleg a YouTube-nál vannak valami issue, de ezt meg akarom nézni. Nem tudom eldönteni, hogy ez VR game-e, vagy nem. És hát, ha nem lesz más játék addig, ami nagyon tetszhetne akár.
De ez VR game. Jó, akkor mindegy is. Jó. Itt amúgy 18 000 ember nézi, itt pedig 19 000-en. Ráadásul Walmart reklám. Köszönjük, Twitch. Faszom! Go check it out if you haven't already. Okay, we've had plenty of exciting premises so far. Na nézzük. How about a Hát riff hittem of lesz Robot szar. from the maestros behind Patapon? Get on your dancing shoes, folks, because Ratatan is up next. Ez el fog ugye tűnni? A Twitch turbós reklám. Ha nem fog eltűnni az Twitch Turbo. Na, köszönöm, bazd meg. Ez egy rhythm game ráadásul. Ez a Ratata. Négy zenét vannak meg bejátszani. Nem lehet ennyit tudatni ebből a játékból. Amúgy igen, tényleg. Elég lesz már a ratatatából. Jó, itt már a title cucc fog jönni. Ratatan is coming to Steam Early Access on July 25th, but there's a free demo available on Steam if you want to give it a try. And we're following that bombshell with a new trailer for Agatha Christie, Death on the Nile. An interactive 70s twist on the beloved detective mystery. Hoppá! Agatha Christie game. Na nézzük. Nem tudom, hogy kell csinálnom ezt a box-faszt. Hát a száját... De ez amúgy ősszel jön. Ezekkel, akármi is ez. Agatha Christie. Nice. I'm sorry to disrupt what promised to be a beautiful day. But I have some terrible news. Halálom Níluson kamma? Valószínűleg, ja. But we must stay calm if we want to find the culprit. I have a small idea of the situation. I'm May Leach. My, you got here quickly. I've just finished my latest case. Two detectives, two investigations. Ez már nagyon tetszik nekem. Ez már nagyon tetszik nekem. Ez a Broken Sword 3-ra emlékeztet. És ez egy nagyon-nagyon kedves játék a szívemnek. I'm now going to search each of you. Yes. Mutasd a címét! Hogy mi ez? Tomorrow, the day at least is here. Every question must have its answer. Amilyen cím? Aha! Agatha Christie, Death in the Nile. Igen. Halál a Níluson game. Agatha Christie, Death on the Nile is coming to PC and consoles in September Mondom én! 2025. But you Death can wish on list it now the on Steam or the Epic Game Store. Okay, I don't want to build up this next trailer too much, but let's just say you're gonna flip. Oh, the puns. You're gonna flip. Scooby-Doo.
Scooby-Doo Detective Game. Ott volt a Scooby-Snack a földem. Van demo már. Oh, abban a pillanatban ki fogom próbálni. Ez Scooby-Doo. Scooby-Doo game ezek before GTA 6. Mi a fasz? Ré! Ott van, yes! Vagy pedig House Flipper. Mondjuk azért volt a flip. Scooptober. Soinks, Laura! House Flipper 2 Scooby-Doo is meddling its way onto PC and consoles. This Scootober. De az első részhez ráadásul. De fura. Na, az utcsó Find Ones to Watch, ez még nem a vége. Hangar 13, szóval Mafia. Nice. Most likely to get into a knife fight. Költemlítés, köszönöm szépen, Barna. Mafia: The Old Country is both a prequel to the original Mafia trilogy, and it also sets things up for what might be to come in the future. Going back to igen. So the birth is not just the Mafia. A jövőben jöhettek még dolgok ebben a világban. Back to where organized crime first really came from. In Mafia: The Old Country, you play as a character called Enzo Favara, who's an upcoming gangster trying to make his way in the Sicilian Mafia. As a child, he's worked in the sulfur mines, sold there by his parents, a really horrible upbringing for a kid, which unfortunately happened back in those days. So he doesn't know family, he doesn't really know love. He escapes, he falls in with the Teresi crime family. And this game really, the story shows his rise through the ranks as he goes from being this impoverished young man to a made man. For Mafia: The Old Country, we moved to Unreal Engine 5, which is really enabled. Ez is más, hogy Unreal Engine-ben készül. With the landscapes, with the cinematics, every single aspect of the game has undergone a significant graphical upgrade. Mafia has always been about pushing the technology of its day to do the best in cinematic storytelling and exciting narrative gameplay. It really makes what's already an emotional story even more emotional and meaningful. We've been able to capture incredible nuances in the mocap, in the acting, in all of the character performances. That's really helped us to bring our story to life. And as a little taste of what's in store, we've got a cinematic to show, which shows a key moment in Enzo's story. Peggy 18. Mutassátok. Ezt fel is érem, mert ez már annyira várom, hogy ez hihetetlen. Tehát ez egy... szerintem pont a beavatás lesz. Ott hátul a Don, hogy jól sejtem. A két srác, aki így besegített valamilyen formában a Enzónak, és most lesz beavatva a családba. All of the men in this room are bound by blood. This is a family. And in this family we follow a code of honor. De jó az a shot. There's a way of life. Ez jó lesz. Érzem, hogy ez jó lesz. You are here because of your deeds and the assertions of those who stand at your side. This life is one of secrecy. If you make a friend, meet a woman, they must not know about our thing. Mm-hmm. It is binding. It is not forgiving. To betray one is to betray all. Do you wish to commit yourself, your life, to this family? Yes, I do. Then, before the eyes of all here present, join me. A hang az kicsit elment. To become a man of honor, repeat these words.
I swear my loyalty to this family. I swear my loyalty to this family. My flesh must burn like this saint if I do not keep my oath. My flesh must burn like this saint if I do not keep my oath. Welcome, Enzo. Benvenuto, Enzo. Benvenuto, Enzo. Benvenuto. Nice. Salute. Salute. Salute! Az azt hiszem, hogy az játék elején lesz szóval. Nice. Augusztus 8-án jön, igen. Take a trip to Sicily when Mafia the Old Country lands on August 8th for PC, PlayStation, and Xbox. Next on our docket is a developer presentation for Tenet of the Spark. If you haven't seen it all over social media, this is a time-hopping brawler where you solve puzzles and crush enemies across 3 distinct timelines. Hey, what's up? I'm Artem, the game director at Rogue Games, a small indie team scattered around the globe. We're making our first game, Tenet of the Spark. The true power of the spark! It's a cinematic action where you fight bad guys over 3 timelines. Present day, the Viking Age, and the Aztec civilization. All at the same time. You got Ancestor. Amúgy ez izginek hangzik. And it's not just a show. You have to use all 3 characters to explore, deal with tricky enemy types, and solve puzzles. It also answers questions you thought you'd never ask. Like, how the hell does this black boxer have a Viking with a great-great-great-grandpa? Or why does this train car turn into a giant rock? And the biggest question is, why did they risk a role with such a difficult project? Because we wanted to play a game where you can start with classic 1-2, then send your opponent across the arena with your hammer, switch again to pull this dude a little closer, hit him with a huge combo across all 3 timelines. The hell are you? And now we're making that game with the blood, sweat, and spark. Tenet of the Spark. You got it, right? I got a little mini-me. Look. Wash up. We're not dropping the release date yet because we want to do it right. But we Nice, helyes. it's coming to both PC and consoles. Konzol és PC-re is fog jönni. Tenet of the Spark on Steam. De nem mondják el, hogy mikor. Maybe your grandpa was a badass like mine. You never know. Nice. Ez tetszik. Tetszik az energy, amit nyomnak. A marketing az jó. Thank you to Roar A Games for the játékhoz. inside scoop on Tenet of the Spark. It's coming soon to PC and consoles, so pop it on your wish lists. All right. What have you got for us, Laura? A first look at gameplay for Creasol, Feeder of Idols. This is a first-person horror shooter for fans of BioShock and Resident Evil. You fight creepy statues on a tormented island and use blood as your ammunition. I'm gonna pre-order it right now. Almighty Son. Guide my Az is son Blumhouse. Vagy Blumhouse. in this hour of darkness. As the shadows of the abyss close in. De jól néz ki amúgy. Adom a tényleg ilyen BioShock-like stílusa van. Inkább az első, meg a második BioShockra, mint sem az Infinite-re egyébként. Az Infinite sokkal világosabb volt, ugye? Baszki. És van ugye a véred az ammunition, tehát az a véreddel lősz. Milyen elborult, bassz meg. Consumed in your flames for all eternity, now and forever. Creasol. Creasol. Theater of Idols.
Holy moly, that looks good. You're telling me. Kree Soul Theater of Idols is coming to PC, Xbox, and PS5 later this year, and your Steam wish lists in just a few moments, probably. I hate to say it, Matt, but I think we've arrived at the final trailer. Okay. Úgyhogy trailer. How do you want to do this? Okay, I'm thinking we both look into that camera right there, Okay. and we're both sad that the show's over. But it's okay because that last trailer is really cool, and so the folks at home will be happy, and we've done a good job, I think. So, does that work? You know, sounds perfect to me. Please enjoy our Bitrate meghalt. world premiere. És World Premiere-rel zárják. Ooh, I liked it. Yeah, it's fun. Welcome, sisters, daughters of Hortus, to these blessed halls of Porthbarrow. You have been chosen, honored to the parish, to serve the will of Mother. So come, step forward. Let us see what flowers she's given us. Such radiant blooms, so full of promise. Now, I must confess a change in plans. You shan't be entering the garden today. Take heart, faithful ones. The garden must still be tended. And tonight, you will be sown! Ritual Tides. No, hold on. I've got something to show you. Launching on PC and console. Ah, I bet you didn't expect that, did you? Okay. That was your first look at Ritual Tides, a terrifying odyssey where you tango with Lovecraftian terrors. Wishlist it now because it's coming soon to PC. We'll have the full gameplay revealed during the next Future Games show in August, so mark your calendars for that. However, Augusztusban ez Future Games from Yamano. this year's summer showcase. Don't go anywhere though because FGS Live from Los Angeles airs right after this with even more exclusive trailers, developer deep dives, and world premieres. We'd like to thank everybody who has tuned into the summer showcase, as well as the dream-weaving developers who put their all into those amazing trailers we debuted today. And remember, you can head to the dedicated Future Game Show Steam page to wishlist your favorite games from today's show. We'll also have follow-up content on GamesRadar.com and the FGS YouTube channel. I'm Matt Mercer. And I'm Laura Bailey. And this has been the Future Game Show Summer Showcase 2025. Ja, ennyi volt ez az utc. Amúgy figyelj. Voltak itt izgi dolgok. És már most fog egyből kezdődni. Így. Na, ebbe belenézzünk még akkor. Kíváncsi vagyok, ebben még mi lesz benne. Vagy 3 izgi dolgot? Hát számomra izgi volt a... Oh shit, mi a... Hello Amy mellett. Szóval az ELÉRHETTOM az menő volt szerintem, ugye az a felsőnézetes cucc. Titan Quest 2 is nekem izgi volt, meg a Luto például 3-nak, de ott az Agatha Christie game. Meg a... Hát ja, ennyi körülbelül. Az Echoes of the End is izginek tűnt. World Premiere egyből, mi a fasz, vár már. From online multiplayer... Oh, ez egy online multiplayer gameszkó. A bitrate az miért ilyen fos amúgy Twitch-en? Jó, persze, amúgy relatív, hogy kinek mi az izgi, szóval igen. Még egy multiplayer túlélő játék, éljen. Vagy ez nem a izé amúgy? Ja, nem lesz World Premiere, hogyha izé.
Milyen neve? Mert azt hittem, a hirtelen a... ide még ezt eszembe a nevek, meg a címek. RuneScape-nek van most egy ilyen túlélő játéka, azt hittem, hogy ez az lesz, de nem. Ez Palworld 2? Hát tényleg azért besírok. Biztos, hogy nem az amúgy. Mi a neve a játéknak? Guardians of the Wild Sky. Oké. De miért? Vessel and do it with your mates. All of that footage came from the in-game online multiplayer. Oh, there's still my beating heart. I can finally live out my dream of being a pirate. No, just having hair at will. Ah, fair. Well, anyway, Guardians of the Wild Sky is coming to PlayStation, Xbox, and PC. You can wishlist it now and sign up for the playtest. Amazing. Now, Jules, I don't want to shock System Shock. Aha, itt van mutatva, hogy mik lesznek. Game is a terrifying twist on an old school classic. Let's have a look at the multiplayer mode for System Shock 2's remaster. Whoa. A System Shock nekem kimaradt egyébként mindig is. Hallottam, hogy ez is egy legendás játék, pár játék széria volt. De nekem nem maradt meg, nem volt meg. Did you kill him? I shot him, he's still alive though. Tehát ilyen Deus Ex féle FPS játék volt ez, azt hiszem amúgy. Legalábbis ahhoz a mostani játékokat tekintve hasonlítani. There's probably a hype for that. Cross-platform multiplayer, oké. I might have triggered 5 tropical rides. Don't, no. Okay. Oh, this is a cramped elevator. Yeah, this is almost like it wasn't designed for full players. Here comes. But it's... Oh. God. Back to fail me again, insect. 26-án már jönni fog a System Shock 2, nice. Oh, that multiplayer looks brilliant. I love any kind of game mode where I can accidentally blow up my mates. Indeed. Én is szeretem ezt, mert mindenki ezt szereti. Bocsánat. Imádom, hogy ez egy re-recordi cucc ez is, és ennyire elbaszták a hangot, hogy ilyen kibaszott halk. That was actually exactly what I was going to say. How did you? I wrote this part of the script, so yeah. Oh, fair. This is Necrofugitive. Discover something new. Ez is first premiere. The following trailer features... El tudtam olvasni, persze. The nation of Avencia is at war. As the last surviving member of your cult, your deity has gifted you with unholy powers. Ugye ez is FGS Live, de skriptálva vannak a dolgok. Unleash chaos wherever you go. Choose abilities on the mindegy. skill tree and create the ultimate heretic of your dreams. Hogy csapkodja, baszki. Go in combat. Go however you want toward freedom. The choice is yours. Other games let you pet the dog. In this game, you can be the dog. Plus, for the first time, we're announcing local co-op. Team up with a doppelganger and take Adventure by storm. Necrofugitive is coming to Kickstarter on June 24th. Pre-order now and get a free copy of Dead Man's Hand card roulette action when you purchase the full game. Necrofugitive. Demo available on Steam. Pre-order now. Meg át is öltöznek. Ó, de Rolisa, már nem mindegy. Meg egy picit nézzük, hogy hátra lesz a mézgi. Planning road networks for busy cities. Oh, it's a wild Friday night over at your house, isn't it? You have no idea, mate. Well, you're in luck because our next game is the Golden Joystick. És ugyanolyan hang van egyébként, amikor a mikrofonba beszéltek. Ó, a mini motorvészhez jön a kreatív mód, hogy mit írtak? You've been asked, and you weren't the only one.
kreatív mód, igen. Coming 20. augusztus 26-án jön. De tessék, Barna, már ezért megérte. Megint eltöltöztek, és megint mikrofonba beszélnek, és ugyanolyan halk a játék. Ugye a játék az adás. Right, okay. And fans of mini motorways will sure be pleased with that announcement, and you too can check out the new creative mode when it drops on the 26th of August for Apple Arcade, Switch, and PC. Up next is a game that's making waves due to its breathtaking art style and high-octane action. This is Moros Protocol. Threat detected. Ez ősszel jön. The confines of a decaying and deadly warship? Well, find out for yourself when the Morose Protocol drops on PC Teljes lehet. this year, and of course, you can wishlist it right now. So, Joel, what's your Ezzel nem vagyok annyira Well, that is a tough one, actually. It could eddig, either be my cat így finding nem vagyok meggyőzve. Most ez az FGS, ez nagyon, beard hair falls out, and you find out that I've got no chin whatsoever. nagyon nem adja. Legalábbis ezek a technical issue-k, ezek, főleg az, hogy pre-recorded, és így is fos. Meg hibákkal van tele. Like a turtle. Na, megint egy premier tuccos muccos. Right now, our team is working on Deepest Fear, a claustrophobic horror shooter in a retro-futuristic setting. Mindenki bazd meg roguelike-ot csinál, horrorjátékot csinál, meg nem tudom, ezt kettőt. Jeff Could Never, hát igen egyébként. Meg remake-et csinál mindenki. Jó, nem csak vicce. It's a spiritual successor to games like System Shock 2 and Prey 2017. Na, a Preyhez meg a 17-es Preyhez, illetve a pont a System Shock 2-höz hasonlítható az a játék. It flows over surfaces and floods environments. It conducts electricity, it transfers heat. It knocks you off your feet with surging currents and deadly vortexes. And it can be manipulated by creating dams, locking down compartments, and using tools and equipment unique to our sci-fi setting. And more than that, a deadly pathogen has infected the ocean itself, creating a primordial soup for violent entities to spontaneously manifest from. Every puddle, leak, or water source is a potential spawn point for an entity to strike. Some of the greatest stories ever told in games have come from the horror genre. Our ambition is for Deepest Fear to sit alongside these great works. Success is not guaranteed, but we know a horrorokból jöttek a legjobb sztorik? Voltak emlékezetes horrorjátékok, amiknek emlékezetes sztoriuk volt, de nem minden esetben a sztori miatt voltak népszerűek a horror gémek. If you'd like to see the game on other platforms, please let those platform holders know. We want it too. As for Deepest Fear's development, we'll have more. Jól néz ki egyébként, tehát nem... Please wish this game on Steam if you like. Csak nekem annyira nem adja. We want Deepest Fear to be the next great immersive sim, and your enthusiasm energizes our creativity. So please spread the word, tell your friends, talk about the game on social media. It really helps more than you can imagine. Deepest Fear. Enjoy the rest of the show. Bye. Hát amúgy figyelj. Biztos érdekes, akik ennyire ilyen horror enjoyerek, megint átöltöztek. It sounds chilling, Jules, which right now would be most welcome. I am getting crispy in the LA sun. Yeah, tell me about it. Even though I've got factor 1000 liberally applied all over my body, I am burning up. In fact, I'm going to need to take a breather for a bit, if that's okay. That's absolutely fine. In fact, our next game is both an action-packed RPG and an idle game, which for those of you who don't know, is a game where you can literally play it half asleep with your hand on the mouse, clicking away. Amazing stuff. Well, this is Berserk Bits. Ez egy idle RPG, amit a telefonon már kurva sok ilyen. Olyan nem pont ilyen, mert ez biztos jobb, meg kidolgozottabb, meg kiforrattabb. De egy idle RPG. És ez annyira idle RPG, ha jól láttam pár képporcián, hogy ezt tényleg tudsz bármi más csinálni. Tehát ott volt egy ilyen
Google Docs-nak tűnő cucc is. Lehet, hogy ez az in-game, vagy a játékhoz tartozik. Meg mint akik már sehova nem kellettek. Egy picit amúgy tényleg olyan. Aha, ez egy olyan játék, ahol, tehát ez egy ilyen desktop game. Tehát úgy mi volt, mint mondjuk az a... Volt egy ilyen Goose Game is. Nem az Untitled Goose Game, hanem egy másik, ami így... Baszogtatta a PC-det, miközben csináltál valamit egy ilyen kis libával. Most én is ezt érzem, igen. Ugye még nem volt annyira anticipated. Olyan játékok kerültek most ideig, leginkább még nem voltak annyira anticipated. Volt egy-kettő, ami igen. Ez egész sorra, igen. Ja, persze. De hogy igen, értem. Na. Vagy hogy így olyanokat mutatnak be, amikor már láttunk dolgokat korábban. Megpróbálok erre rákeresni, hogy az FGS Live az milyen hosszú lehet. Imádom, hogy Los Angelesben nyomatják a brit műsorvezetők. De mindegy. Hajmom, ez tényleg borzasztóan undorító. De úgy kedden már megyek a fodrászhoz, szóval all good. Is a mixtape, and so is the gameplay. There's everything from skateboarding to pulling slushies. There's an amazing level where you toilet paper a house. Ez a nagyon 40 perces. I just want to say our toilet paper tech is second to none. The way you can toilet paper. Elméletileg 40 perces kellene lennie. And you know, a Grand Theft Auto, nothing on our toilet paper tech. Mom, who is it? One moment. It's the pigs, darling. I think one of the things I enjoyed most about making the game was collating the soundtrack and then getting the wheels in motion of how to get that. Igen, ugye, meg ezek az after show cuccok arra valók még leginkább, hogy tehát arra valók még inkább, hogy jobban tudjanak beszélni a developerek a játékokról. Mert még a Summer Game Festen, vagy egy State of Play-en nem biztos, hogy lenne ennyi lehetőségük dumálni arra, hogy mit csinálnak, meg hogy miért, mi volt az inspo, mit tudom én. Ezeknél a showknál meg kevesebb játék van bemutatva, de azok jobban el vannak adva. Tehát itt ezeknél az after cuccoknál én arra tudok gondolni, hogy azokra számítanak még, akik ténylegesen érdeklődnek a játékok iránt. Úgyhogy nagyon-nagyon érdekli őket, és itt nekik próbálják meg eladni magukat. Ami nem baj, tehát hogy sell-out halnak, de hogy ez nem sell-out, hanem csak marketingelik a játékokat, amikkel kurva sokat dolgoztak. Mixtape, it's coming very soon, wishlisted on Steam. You're going to be able to play it on Xbox and on Game Pass Day 1, PlayStation. Na, Game Pass Day 1 Game Pass-es lesz. Sega Dreamcast. Please go out and play it. Thanks very much. Mixtape. There have been noise complaints. Okay. Okay. Nem, nincs már pam-pam. Shit. Featuring an ear-tickling soundtrack of absolute bangers, Mixtape is coming to PC, PlayStation 5 and Xbox Series. Davy X. Jones az izgi lesz amúgy. Ami majd később lesz. Már megint eltöltöztek, meg itt most lett valami mások is. Would make a great queen. And you want to know why? I think it's because you're kind, you're very regal, and I think that once the battle is about to begin, you would give one hell of a rousing speech. Jó, ott van valami szélen cuccos a hostokkal. Well, luckily for us, the next game that we're going to be talking about, Thrive Heavy Lies the Crown, is a medieval monarch simulator that is multiplayer, so we can play together. Take a look. Ez egy multiplayer medieval monarchia szimulátor. Ahogy elmondták. Ezt, hogy mit akar magában, eddig nem tudom annyira felfogni. Tehát az, hogy közösen lehet építeni, tehát ez egy komolyabb hangvételű Age of Empires? Sort of, vagy Heroes? Opsi.
Június 18. De akkor most egyébként a napokban jönni fog, nice. Thrive Heavy Lies the Crown is out now in early access, and if you play it, you too can build your own medieval legacy. Amy, what are you doing? I'm practicing my breach and clear maneuvers, Jules. Right, that seems like the obvious time to do that. It actually is, because in our next game, you and up to 3 friends can take part in police raids as a crack team of operatives. The House of Tesla? Hogy milyen, micsoda ennek a háza? Choose your squad. Kringé. Execute the plan. Or improvise the and adapt and overcome. Ez egy játék lesz. Jeez Louise, that game looks intense. It really does, and you can get ready to clear, breach, and detain sooner than you think, because Phantom Squad has a demo out right now, Jules. Oh, lovely stuff. Well, I'll tell you what, let's keep the action going, because now we're going to chat to Rogue Factor and their upcoming game, Hell is Us. They took us on a lovely studio tour and gave us a developer interview, which is coming up right now. So Hell is Us, in terms of genre, for me, it's just an adventure game. And I truly mean this in the sense that you're going to go live an adventure with a very strong emphasis on exploration and discovery with absolutely no hand-holding. And it's kind of 50% exploration, 50% combat, so third-person melee combat with medieval weapons, even though it takes place in the modern era. There's a whole story behind that, of course. And yeah, I mean, you're by yourself and you need to figure out what's going on and go on investigations and fight your way through at the same time. So today I'll talk about the dungeons in Hell is Us and what they mean and why they're there. They're so linked to the story and the lore and the deep history of the country. Addig nyugodtan nézzünk meg dolgokat. Without spoiling anything, and they're tremendously at the center of your golden path and what you need to achieve. Meg ilyenek. I don't want the dungeons Thank you. to be in modern environments. Az Agatha Christie game-et ki kell próbálni mindenképp. Úgyis lesz most a demóport, ez majd holnap megy ki egyébként. Ezt mondjuk aki... De szerintem csak csak lehallja jelen esetben. Nem fog eddig senki itt maradni, majd utólag sem. De ugye holnap lesz majd új demópult rész, és úgyis el kell kezdenem új demókkal. Szóval, hogy úgyis kellenek új demójátékok, új demók, szóval a holnapi napom az délelőtt, hogy ezzel fog elmenni fel valamilyen szinten. Ki request, mi? Ja, jó, oké, semmi. Csak az Discord szerverre nézem éppen, hogy hogy majd a event után lesznek ilyen ki request dolgok. Esoteric storytelling that fans have learnt to love and cry relentlessly about. This is Prison of Husks. Oh, what the fuck? You still do so in depth. Oh, Less Head Dolls presents. Ez nagyon parának tűnik. Képzeld, a tecső semmi dolgodról nem küld értesítést, pedig harangosan fel vagyok iratkozva, plusz a live-oknál is külön benyomom, hogy Kajak? Mi a fasz? Ez mi tök szar? Egy dolgot nem csináltam meg. Na majd ezt mindjárt stream után. Sőt, nem még most. Lehet, hogy nem tudom kiszedni. Shit! Akkor majd újra feltöltem a videót. Mert bent hagytam a YouTube feed, vagy hát a subscriber feedjével lévő küldéses dolgot. És lehet, hogy baj. Prison of Husks. Demói ház is van. Ez is egy ilyen Souls-like játéknak tűnt egyébként, hogy most azt mondták. Mi a fasz? Hol állnak ezek? Akkor így értem.
A DVX Jones az jó játéknak tűnik. Discover something new. Ez egy ilyen eléggé... pörgősnek éveit. Tegnapi SGF streamről kaptam nevemet. Ez egy shooter game egyébként, a DVX Jones, és egész jól néz ki. Visszatekert azért, ja? De nagy átlagban nem kapok. Aaaaaa. Látja, ez a DVX Jones egy picit ilyen Doom-like kadózos game. Egész faszának tűnik. Az értesítéseken meg az a baj, hogy nem, én személyesen nem tudom, hogy mit lehetne, vagy mit kezdhetnék, úgymond. Sajnos. Csak arról azt, hogy beszélgettük korábban, hogy azt kikapcsoljam ki inkább, ha ezt a feladkozó feedback küldéses hülyeséget, mert azzal kevesebb emberhez juthat el az adott videó, vagy mi. Jézusom, megfogta a micsodáját. Mi a fasz történik? Mi történik? What the fuck? Oh, yes. És lesz demo hozzá. Viszont mi a szállodában? Ja? Ott általában is beküldöm a kis group chatbe a videókat, amik olyanok. Nice. Köszönöm szépen, Barnámúja. Supported. Amazing stuff indeed, and you can be sure that we'll be covering Davy X Jones more here on the FGS socials, so stay tuned and check out that new demo as well. Now, if you thought life in general was pretty grim, try surviving on the hostile landscape of Mars. Here's Blind Descent. You're finally awake. I recommend initiating a scan of your surroundings. Ki mondta? You're finally awake. Hoppá! Ott a copyright, a lawsuit. Megy is a feljelentés. Hogy lebaszta azt a rák szart? Lawsuit. Lawsuit. A lóruha. Love suite. Kicsit kezdem feladni a reményt. Amúgy. Törvényzakó. Hell yeah. Én lennék törvényzakó. Most kezdted feladni? Igen. Én ennyire imádom a játékokat egyébként, hogy olyan nehezen tudom feladni. A haja is megváltozott most ott a lánynak. Let's change pace as we talk about how rubbish dating is. Oh my god, mate, all the apps are rubbish. Sometimes I wish I could just date my PS5. Well, luckily for you, nice day. For you because we're going to be talking about date. Bárcsak, lesz ami mystery tudsz. Literally date everything. We're talking lusty lampshades and saucy sauce pots. It's quite something. And we're going to throw it back to Matthew and Laura who starred in the game. That's what it was like turning. Tehát date everything. Intimate objects with just their mouths. That sounded better in my head. No, it didn't. Roll the footage. Hello, you pathetic, worthless little wretch. What can you tell me about your next project? Date everything. Was that burp? Date everything. So sorry. You can date Matt's burp. Probably that's the DLC. Date everything. I play a laundry hamper. She's possessive. And it's an unhealthy relationship, but you should totally... Jess McCree, ja? Ja, igen, a srác. A Matthew. The D20. No one's surprised. You open your mouth and out comes... Chance, what a great name.
he's great too. They put so many people in this game. And it's so well written. It really is. It was so much fun. It's rare that someone comes out with a game that ends a genre. Because I don't know what you date from this point forward in games. Date where you can date everything. You can date your existentialism, can't you? Oh yeah. Among other, I know a few things that you can unlock in that game, and it's so. 100 dolognál több cuccal is randizhatsz. It's so well done. What's up, baby? That's a fantastic red shirt you've got. Glad it doesn't cover your sweet ass. Date everything. It is like nothing I have ever known before or since. Thank you very much to Matt and Laura for that wonderful take on this very strange game. And what you just saw was in fact only a humble snippet of a much bigger interview coming to the FGS YouTube channel soon with the lovely Matthew Mercer and Laura Bailey. Ahogy Matthew Mercer csak... Ja, igen, ezért... Amúgy nem vágom, hogy ő megkrinek a hangjaihoz. Xbox Series X and S, PS5, Nintendo Switch, and of course, PC. Now, sticking with the theme of looking at your home in a different way, we're going to have a little look at brain-tickling puzzler, The House of Tesla. Tehát ez egy ilyen klasszikus kalandjáték, olyan, mint a Myst mondjuk egy picit. Vagy vannak amúgy ez ilyen keresgélős játékok, én mindig annak neveztem ezeket, ahol új helyekre kellett menni, meg mit tudom én. De inkább egy Myst egyébként, a klasszikus értelmében vett Myst, nem a remaster, vagy remake. Ahol egy bizonyos világot így körbejársz, tehát folyamatosan puzzle-öket oldasz meg haladsz, ja. Sőt, inkább ez már akkor a mozgáshoz hozzátéve az újfajta Myst. Tehát ja, ez egy kurva nagy, hatalmas nagy puzzle game. Puzzle adventure. The House of Tesla. Elon Musknak ezt tetszik. I struggled to change a bloody light bulb in my house, so I got no chance with that game. However, illuminated mentally the House of Tesla drops on Xbox Series X and S Ez vicces volt. and PC later this year. Now, Jules, think fast. What's next? I just told you my brain no work good. Topless dog poker. Oh, I wish. It's another world premiere. Oh. Na nézzük ezt a World Premiere-t. Hát, ha fel kell írni, előkészítem. Hope. That's my name. My home is in the city of Shenyang. It's beautiful. And I've always felt safe here. But that's all about to change. I live with my parents in a small apartment downtown. Or I did. I'm home! Mom? Dad? Anyone here? What happened? I need to find my parents. But how can I if I don't even know why they disappeared? People here are scared and don't want to get involved. But at least some are willing to talk. I don't know where this is leading me, but every clue reveals more of the city's darkest secrets. No matter what, I have to find my parents. And as long as I'm searching, I still have hope. Hope in the City. Ez tetszik. Gameplay. Yes. Egy klasszikus kalandjáték vibe. Hell yeah, nice. Erre kíváncsi leszek majd. Nem fogom most megnézni, de kíváncsi leszek rá. A Tesla eszembe jutott az Edisonos Family Guy. Volt nagyobb siker, mint Edison első elektromos izzója. Ja, igen. Nézd azt a barom Edison-t a lámpáival. Hé Edison, mi lenne, ha adnál néhány izzót? Kus, találd fel magadnak, haver! Befagy a seggünk, olyan hideg van! Szerinted én hogy érzem magam? Itt világítok a nagy házammal, szemben meg egy sötét putri, hallod? És mi az az ablakban? Gyertya, ne fárasz már! Szíva? Igen, képzeld! Hallod, mi csórók vagyunk! A kölyk... Kurva jó, igen. When being a knight really meant something. For them,
Már egy hónapja nem fürödtek, büdösek vagyunk, ez nem szabad, te barom! Nem hallak, megy a központi fűtésem. Húzz a pokolba, Edison! Is van olyan meleg, láttad a vacakszállót? Ja, hát persze, hogy nem, mert tévétek sincs. Átmegyek és szétrugom a seggel! Hű, de megijedtem. De nem hallom, megy a központi fűtés, igen. Istenem. Kurva jó. Annyira régen néztem amúgy Family Guy-t. Dragons and giants were part of every great adventure. Above all, it was a time when the strength of warriors came from love, not hate. Csodálatos sok, igen. Bocsánat. And learn, young knight. Because when reality is nothing but lies, violence and injustice, it is wise to turn to legends for hope. Magyar segít, magyar love. September 29. Play the demo. Wishlist on Steam. Legends of the Round Table is a colorful medieval RPG in which you undertake Még messze lesz a következő World Premiere. Well met, my liege. Up next we have the sequel to a beloved action RPG that I know loads of people are excited about, especially this guy. We spoke to the devs behind Moonlighter 2, The Endless Vault. Here's what you can expect from the upcoming game. Csak nem még egy roguelike. Moonlighter 2 is basically the direct sequel to the first one, and you are a little merchant that used to get into trouble, and you will experience like classic fantasy adventures. Egyébként most nem tudom, mire halljátok, de ez a full, tehát mindenhol a full hangerő. Na mindegy. Kurva halk. Ezek a maradék gammák amúgy, vagy minket bemutattak, és ezek ilyen maradék cuccok még egyébként, tehát itt is mutatottak izgalmasabb World Premiere cuccokat, meg egyébként egy-két olyan dolog, amit már eddig is láthattunk valamilyen formában, vagyis az indie fejlesztőktől van, és úgy lettek bemutatva máskor, és most megint szó van róluk. Tehát itt inkább ezek ilyen még kisebb szabású játékokról van szó. Izgalmas. Tehát jelen inkább ilyen indie címekről van most itt még szó. Bár ez szó szó, mert ott volt mondjuk a izéke. Ott lesz a Dune Awakening, ami nem feltétlenül egy... Bár mondjuk nem tudom, mekkora csapata van az Dune Awakening mögött, de a csapattól függően amúgy lehet, hogy indie game-nek mondani. Sőt, egyébként a Clarabsköd is egy indie game, ha azt nézzük, mert elég, a csapatméret elég kibaszott kicsi. Moonlighter 2 is coming to PC, PlayStation and Xbox Series this summer. I can't wait for you to try it. Nyáron jön ez a game. Little merchant, how much can you take? Az elsőre sem hallottam még. Nem mindegy. Még amúgy ízére vagyok kíváncsi. Remélem, hogy a Dune Awakening fele már úgy vége lesz. Már szépen köcsögnek hangzik, de... Igen, mindegy. Fantastic stuff. Now, Amy, how do you fancy revealing another release date for another game? No. Oh, go on then. Okay, well, here's the official release date trailer for upcoming quirky action rhythm puzzle platformer Antro. Rhythm game. I am the guilt of the consequence of everything that was destroyed. I gave myself to work. Work frees us from all guilt. I surrender to El Salvo. El Salvo watches over us. I surrender to La Cúpula. La Cúpula provides. Only then will we see the sun. Only then will we see the sun. Only then will we see the sun. Amúgy... Merész. Képi világot a gépnek. Antero. Június 27-én ez is.
3 fő konzolra jön. You heard it here first, guys. Antro is coming to PS5, Xbox Series, and PC on the 27th of June. If you're keen, wishlist it now and have a bash at the free demo. Now, Amy, I've got a question for you. How do you feel about clowns? Absolutely not. Na, már a vége van, ezt már megvárjuk. 2, 4, 6 játék van hátra, és végeztünk már. Vagyis hát, már úgy nem, a tegnapra, mert már éjfél múlt. How about I watch you play from behind a pillow? Oh, I was hoping that you take charge. I'm terrified too. Mi a fasz? És jön, hogy mész? Baszd meg! Mi a fasz, Sparta? Jézusom, mi az a kép? Gec. Terrifier. Art the Clown is a classy man, if you ask me. I also take a bin bag on a night out. I've told you about that. That's just weird. Why do you... Anyway, Terrifier the arcade game is coming to PC and consoles very soon, and of course it's going to be invaded. Lesz egy másik játékbemutató, nem, semmi, nem micsoda. Frosty Games Fast. Absolutely impossible, but go on. Bullshit from ends. 50 plus games. Megnézzük! Ó, és először vizé. Game Awards, utána nézek, hogy ez még jött, vagy a stream után. De azt nem nézzük már meg. Ennyi ideje az embernek nincs, úgyhogy az összeset ténylegesen megnézzem. Official broadcast is van, aha. Ó, azok 25 perc múlva kezdődik. Ja, gondolom lesz egy pre-show. Mennyien várnak rá? 167-en. Az FGC-nél, a Summer Game Awards-osnál pedig 518-en. It really is, and I do not apologize. That was the latest exclusive trailer for Animo Stars Arena. If you liked it, make some noise! Boo, boo, but boo. also, go to their Kickstarter and wishlist it on Steam. It really helps the devs out. It really does indeed. Now, the next game that we're going to be talking about is a bit of you, my friend, because it is a time-traveling murder mystery, and it is deliciously weird. You really know me! I do indeed, and it's also a world premiere. Enjoy. Na. Nézzük, ez micsoda lesz itt ez. Tényleg? Milyen értelemben barna? Én így közel elalvás szinten vagyok már egyébként, szóval... Ó, tehát ausztrál és new-zélandi játékok lesznek bemutatva többnyire? Nice. Dead Watch. I'm not quite sure what I just watched, but I do know that I need to play it immediately. Haha. What you did I don't know what was I you did watched. watch a quirky comedic horror puzzle game that's dropping for PC. Na jó van, oké. Shut the fuck up. Most már. Elég! Push! Köszönöm. Kaptam valamit innen a izéből.
Kiváltás most. Kablamó. Ez mi? Nem tudom mi ez, mindegy. Hát,